Magazis, Puki. Cendezep, letteza Puki. Pukikéz. Puki micsoda? Puki mami kéz. Daddy, Puki kéz. Mini Puki kéz. És még? Puki mini tanér. Puki tanér, Puki. Magazis Puki. Magazis Puki. Magazis Puki. Éreztem. Puff. Úgy. Aha. Ebbe a irányba. A dedire. Puff. Na. A dedinek mosta. Dedi. Dedi nesze. Dedi nesze. Dedin szángolzak. Mit eszel? Cipát. Mit? Kifát. Mit? Cipát. Csipát! Aha. Tenész. Cipót, te tök fegy. Tenész. Aha, és még mit eszel? Golyó. Húz itt a pukit. Puki. Puki micsoda? Puki kecske sajtot? És még puki uborkát? Puki paradicsomot? Puki cipó? Puki olajat? Mesélj még valamit. Láttam krokodil. Krokodilt. És még mit? Pocakba?